vizsga tanárok az MTK-nak a győzelemhez. Emellett azt gondolom, hogy nem ilyen volt a mérkőzés képe, hogy sima elmúlás vereséget szenvedünk. Sőt, azt gondolom, hogy azért voltak olyan periódusok, amikor közelebb álltunk ahhoz, hogy szerezzük meg a vezetést. Sajnos megint olyan szituációban és a meccsnek abban a ritmusában, amikor tényleg felénbe tudtunk játszani, akkor elkövetünk olyan egyéni hibát, amit nagyon nehéz korrigálni és nagyon nehéz rá felkészülni, sőt nem is lehet. Ez azért visszatérő dolog sajnos a mi játékunkban. Kaptunk 50 gólt, vissza kéne nézni tényleg, hogy abból mennyi volt olyan, ami hasonló szituációban keveredett ki. De mellett most a mai napon valószínűleg ez így volt megírva, hogy szóltak a felnál sem volt szerencsénk, hogy ma a vesztésen kell venni a pályát. Köszönöm szépen. Kérdések? Hát, ahogy is voltak a nemzeti sporttól, hogy milyen volt az eredeti elképzelés, hogy készültetek az MTK-ra, látszott főleg az első percekben, ahogy nagyon agresszívan kezdtétek a mérkőzést, kicsit talán a szisztéma is úgy módosult, a lesziák ugye kicsit előrébb játszott. Szóval, hogy mi volt az eredeti elképzelés, ez mennyire működött az első félidőben, és aztán majd kérdezem. Hát azt gondolom, hogy főleg az első 15 percben ott remekül működött, és tudtuk kontrollálni az MTK-nak azt a fajta játékot, amire készültünk. Ugye tudtuk azt, hogy három veszélyes támadóval játszanak, és azokat a területeket le tudtuk védekezni, ami fontos volt számunkra. Magasan tudtuk elkezdeni a védekezést, és voltak olyan labdaszerzéseink, amiben sokkal többet kellett volna hozni, erre készültünk. Utána volt egy pici elcsúszás a játékunkban, de azt tudtuk kontrollálni a későbbiekben, amikor az ötödik védőket kellett levédekezni. Ott volt egy kis kavar, de azt gyorsan rendeztük. Azt gondolom, hogy tekintve nem volt olyan időszak, vagy olyan periódus, amikor kellett volna aggódnunk. Ugye fél időben történt egy váltás, de nem előzöm meg a kérdést. Sikeres volt ez a váltás. Én azt gondolom. Mi indokolta, mit szerettél volna ezzel elérni, mi és mit kaptál? Hát ugye volt a Német Eriknek a fiatal jobbát védőnek egy csárgalap, és tudtuk azt, hogy nyilván ott egy olyan játékos van az ellenfélben, akiben mind sebesség, mind kvalitás megvan, és veszélyeztetve éreztük azt, hogy esetleg begyűjt a második csárgalapját, főleg akkor, hogyha mennünk el az eredmény után, vagy ugye a győzelemért. Ugye átálltunk három védős rendszerre, és azt gondolom, hogy az is jól működött, és nem volt olyan veszélyes, sőt, mi tudtunk többet kezdeményezni, és talán nekünk voltak már kisebb apró lehetőségeink, amiből többet ki lehetett volna hozni. Ami nagyon bosszant, hogy rengeteg kontrollást tudtunk, és szinte zéró veszélyt jelentett az ellenfél kapujára, pedig külön készültünk erre elég komolyan. Igazából ennyi, amit tudok erre a kérdésre. Én azt láttam, hogy ugye rögtön utána volt a Demir Patrick egy óriási védése, tehát hogy talán az abból is adódhatott, hogy ott még a csapat nem állt teljesen erre, hogy mi a másik védői szisztéma. Talán a Szántóregő nem ment hátra annyira, vagy nem tudom, hogy nem, csak annyi, hogy ott egy labdavesztés volt középpályán, tehát arra megint nehéz felkészülni. És mindig arra készülni, hogy mi van, ha elveszítjük. Nem szabad elveszíteni egy olyan szituációban, amikor nincs nyomás az ellenfél. Abszolút. Ott is mi birtokoltuk a labdát, mondom, erre nagyon nehéz felkészülni arra, hogy mindig megelőzzük azt, ami még nincs is. Pedig van ilyen nyilván ilyen része a taktikának és a futballnak, de arra mindig, hogy egy ilyen hiba fog következni, bár lassan most meg kellene. Arra viszont hogy lehet készülni, hogy ugye Futács Márkó, Könyves, beállt a Regő, még a Babat is, Zimonyi, tehát nagyon jó kvalitású támadók vannak, de igazából olyan nagyon, hogy mondjam, ehhez képest nem éreztem gólveszélyesek a csapatot. A kezdeményezés rendben, a labdabirtoklás abszolút, a helyzet kihasználás, vagy főleg a gólszerzés. Ezen hogy lehet javítani? Nyilván a legnehezebb része a futballnak, tehát azt hiszem, hogy talán azért nálunk sokkal komolyabb szinten is ezzel küzdenek a csapatok, amikor egy felállt védelem ellen kell játékot szervezni és helyzeteket kialakítani.
Én inkább azt mondom, hogy ez a meccs az olyan volt, hogy abban nagyon kevés adódó helyzetből az a csapat tudott kijönni győztesen, aki jobban kihasználta azokat a lehetőségeket. Nekünk nagyon sokszor az utolsó passzok, és itt gondolok, hogy itt térek vissza a beadásokra, amikor már tisztára tudjuk játszani a szélét, és nem pontos egy beadás, vagy egyszerűen nem is az, hogy nem pontos, hanem csúnyan szembe kritikálni. Az nagyon nehéz, amikor odáig az ember építi az akciókat, és van egy ilyen lezárása. Nyilván ezt még több automatizmussal, még több gyakorlással lehet javítani, de van egy szint, ahol az a kvalitás az kell, hogy jön, és a kreativitás jön a játékosokból, ami eldönt egy-egy ilyen párharcot, vagy egy-egy ilyen szituációt az ellenfél terfelén, főleg akkor, hogyha az létszám azonos, vagy inkább létszám hátrányos helyzetekbe kell támadni, ami ugye sokkal sűrűbben van, ráadásul most találkoztunk egy nagyon masszív védekezéssel. Hát igen, azt feltételeztem, hogyha könnyes nordi válogatott játékos és a futásban van egyedül, akkor azt nem tekintett, hogy 46 méter magasan a eredményező táblára adja be. De igazából azt lehet tudni, hogy sok probléma volt, voltak a betegségek, meg ugye a ilyen nehezebb időszak. Magában a játékban látod-e azt, hogy ebből jött kifelé? Hát ez nyilván az eredményező figyelmező. Én szerintem egyetlen nyilatkozatomban sem említettem meg azt, hogy bármit fognék akár a vírusra, akár a sérülésre, akár bármilyen hiányzóra. Sőt, inkább azt mondtam el, hogy meg kell oldani az ilyen szituációkat, került más csapat is ilyen helyzetbe. Nyilván nem könnyíti meg egy csapatnak a dolgát. Az, hogy most ebből jövünk kifele, nem jövünk kifele, nyilván most ha azt mondanám, hogy jövünk kifele, akkor elég sokan hülyének néznének, és nem is szeretnék ilyen mutaságot mondani. Hiszen az eredmény nem azt mutatja, hogy ebből kijöttünk, de nem abból jöttünk ki, hogy nekünk sok hiányzunk volt. Egyszerűen saját magunkat vertük meg a mai napon is. Ezen a meccsen valaki nekem azt mondja, hogy a 60. perc, hogy 3 volt kapunk, akkor ezt nem hiszem el. Mi tudunk ilyen fél időt produkálni, vagy ilyen utolsó szakaszt a mérkőzésen. De mondom, igazából a probléma ott van, és abban van, hogy ezekben a szituációkban, amikor egy csapat ugye az életért küzd, akkor sokkal nagyobb felelősséggel kell bizonyos dolgokat megoldani, és sokkal nagyobb felelősséggel kell olyan játékszituációba belemenni, ami azért most is eldöntötte a 3 pont sorsát. De mellette nyilván most a nagyon egyszerűen akarok fogalmazni, vagy sablonosan, inkább azt mondom, akkor a szerencse is egy olyan faktor, ami bizonyos szituációban a csapat mellé áll, nem mellé sok mindent eldönt. Nem gondolom azt, hogy nekünk ebben a bajnokságban olyan sok szerencsénk lett volna. Valószínűleg nem tettünk érte eleget, de ugye a második gól előtt is egy kapufát rúgtunk egy tiszta helyzetben. Mondom, ez így volt ma megírva valószínűleg, akár számomra, akár a csapat számára. Egyéb Sönszakival volt egy kis torzsalkodás, mint hogy azt fogászoltam volna a tréner, hogy nem adta meg a kezdeti szerepet. Hát, hogyha az edzőt egy 20 éves játékos, egy tehetséges 20 éves játékos egy utánpótlás válogatott lepatkányozza, azt szerintem sokkal, sokkal több, mint nem tisztelet megadás. Én nem szólok soha egyetlen egy ellenfélessel, nem hogy ilyen hangnembe, de semmilyen hangnembe. Nyilván ezt nem csak én kifogásoltam volna, biztos, hogy fiatal edző vagyok, de szerintem a tisztelet az nem csak a kornak jár, hanem az bármilyen embernek, és ez nem kell, hogy edző legyen, játékos. Így nem lehet beszélni, nyilván ezt szóvá tettem. Köszönöm szépen. A német alig megszerezte az a legerszebb, ugye Hungőtól. Szerintem 10 év múlva visszanézzük, akkor meglátom mindenki, hogy ez a legnagyobb porteri átigazolás volt számos egész szezonban. Tehát visszafogottan fogalmazok a pozeniális. Ez egy magyar labdarúgás legnagyobb csapás tehetségem volt. Hát hogy sikerült megszerezni, és hogy amikor leigazolták a Haladásba a Szalai Szabolcsot, akinek a második legjobb 2002-es csapát, hogy mennyire alkalmas az NBA-t, ugye előbb szóltam, hogy milyen jó csapárokkal rendelkezik így is a Szalagerszeg, mennyire lehet ebben a 12 csapatos NBA-ben megmutatni őket, beépíteni nyugodt szívvel, vagy erre az NBA-2 alkalmasul lesz? Hát nyilván igen, de... Tehát nyilván nem azért jöttek, hogy epizód szereplőt legyenek csak, hanem hogy verekedjenek be magukat a keretbe, illetve a kezdőcsapatba. Nyilván azért két nagyon fiatal játékosról beszélünk, és ugye az elmúlt időszakban kaptak is lehetőséget, nyilván nem
teljes mérkőzés, de már meg tudtak mutatkozni, vagy ilyen szerepet kaptak az Alanyaország első csapatába is. Az ő megszerzésük az nem engem dicsér, hanem a klubot, illetve a vezetőket, ezért ők felelnek az átigazolásokért. Én is azt gondolom, hogy két nagyon tehetséges játékosról van szó, viszont ez a 12 csapatos ez nem segíti, az biztos. Tehát itt nem lehet hátradőlni egy pillanatra se, nekünk aztán meg főleg nem, ugye nekünk ott van a nyakunkon a kés, még másik edzőkorában is fogalmazott. Itt nincs nagyon most lehetőség arra, hogy építgessük a játékosokat, ilyen szempontból próbáljuk, de nem ez az ideális állapot egy játékosnak, vagy fiatal játékosnak, hogy több szerepet kapjon, illetve hogy játszon. Egy ilyen szituációban még egy tapasztalt rutinos játékosnak is nagyon nehéz nyomás alatt és ilyen játék, vagy ilyen bajnokságban játszani, ahol folyamatosan bizonyítani kell és folyamatosan eredményt kell produkálni. Ráadásul nekünk azért hiányoznak azok a karakterek, akik egy-egy ilyen szituációban azért rájukra veszik a csapatot. Nem irigylem őket se, a fiatalokat, de nyilván az edző kollégákat se, hogy ezeket a játékosokat beépítsék. Sok fiatal tehetség van és játszanak is, de nyilván nagyobb teret tudnának kapni, hogyha egy kicsit egyszerűbb lenne ez a bajnokság. Ezzel nem akartam senkit és semmit befolyásolni, semmilyen rendben, csak az én véleményem. Mert azt láthattuk az MTK-sokon is, hogy mennyire jó tett nekiket éven D2-ben, vagy a kezed alatt dolgozottam ezzel is a bűzökítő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 
hogy óriási a szakadék a két osztály között. És az a 19 után egy jó átmenet. Igen, de viszont na, nyilván ez egy hosszabb beszélgetésnek lehet a témája. Nehéz őket NBA-be folyamatosan építeni. Még a Kumbertiről kaptam, hogy egy órát játszott a szezonban, ő sérült volt, és hozzáfűzött után. Volt sérülése, de nyilván ő is egy tehetséges fiatal játékos, ugye ő már szerepelt NBA-2-be is. Igazából milyen szempontból vagy? Hát, hogy csupa jól jött alattunk mindig az Eindhovenből, hiszem is, meg nem is. Nehéz ezeknek a játékosoknak is, ugye azért egy fiatal játékos, utánpótlás válogatott játékos folyamatosan játszik utánpótlás szinten, kezdő, róla szólnak a mérkőzések, főleg aki kiemelkedő tehetség, rengeteg játékperc, rengeteg gól, gólpassz, és amikor át kell egy olyan felnőtt világba lépni, ahol azért meg kell küzdeni a helyért, ahol már nem csak azonos korosztályban játékosokat tartoznak, azt mindenkinek nehéz megmutatni, még a top-top-top játékosoknak is. Nyilván ez azért nekik is egy teszt, illetve nekik is az ő szempontjukból egy fontos váltás lépés. Ez egy edzői feladat is, és a játékosoknak is nyilván komoly szerepe van ebben.